Üdvözlök mindenkit, egy film ajánló ember vagyok, és azt a filmet fogom nektek ajánlani, hogy Las Bandidas. Ez a film egy 93 perces 20 Century Fox gyártóval készült film, ami költségvetése 35 millió dollár. A bemutatási éve az a 2006. február 3-kor mutatták be Magyarországon, és a bevétele az 18 millió dollár, hát az is jó. Na de, hogy is nézzétek meg a filmet, hogyha nem ajánlom, most elmesélem nektek a történetet, hogy tudjátok meg, hogy milyen ez a összefoglalva ez a film. Nos, a film története az 1800-as években játszódik, két lány, Maria Alvarez és Sara Sandoval történetét meséli el. Mária egy tanulatlan szegény parasztlány, aki az apjáról gondoskodik, aki kegyetlen New York hitelbank képviselője Tyrell Jackson arra kényszeríti, hogy adja át a földjét azért, hogy azokra az amerikai vasútvonal épülhessen. Sara egy magasan képzett, arrogáns lány, akinek apja tehetősen bankár, környező földeket vásárol. Sara nem rég tért vissza Európából, 5 különböző egyetemeken tanult Angliában, Franciaországban és Spanyolországban. Mária és Sara elveszítik édesapjukat, és ezért úgy döntöttek, hogy összeállnak, hogy visszaszerezzék a szegény mexikói földjeiket. Először Bill Buckhoz, a híres bankrablóhoz mennek tanulni. Ekkor még nagyon ellenségesek egymással, de a Bill Buck bebizonyítja, hogyha nem fognak össze, mint két páros, ezért nincs esélyük legyőzni Tyler Jacksont. Máriáról kiderül, hogy ő mesterlövész, Sara pedig inkább a késdobálásban jártas. A közelmúlt bankrablásai feldűítették Tyler Jacksont, ezért nagy nyomozót fogadott fel, Quentin Cookot, személyesebben, hogy kapja el a Bandidas néven híres párost. Most már hárman rabolnak, egyre nagyobb és nagyobb zsákmányokat szereznek, ahogy telik az idő, a lányok Quentinért versenyeznek. Hát ez is jó. A lányok levadásszák Jacksont, megkapják a lehetőséget, hogy megöljék, de nem tudják megtenni, mert nem fogják jobban érezni magukat. Ekkor Jacksonnak sikerül fegyvert szerezni, és majdnem lelövi Máriát, de Sara időben lelövi, és megmenti Máriát. Ekkor Mária és Sara pedig lovagra ül, és Európa felé a fényes naplementében lelovagolnak, és vége a filmnek. Na, remélem ezzel a kis tájékoztatóval tudtam nektek segíteni. Tényleg érdemes kipróbálni, már nagyon jó film. És ezzel el is búcsúzom. Ennyi lett volna mára, úgyhogy sziasztok!